Füleske, jó, köszönöm. Ó, mi? Hol a füles, Bálint? Hol a füles? Hol a füles? Szeressük meg a fülest. Na, hogy szeretgetjük meg a fülest? Nézd csak! Jaj, de szereti, szereti, jaj, de szereti, szereti. Mit csinál a nagypapa? Nem, tudod, hogy az nem szabad. Ugye tudod? Ugye tudod, hogy nem szabad? Nem szabad. Na most bajba vagy? Bálint, mit mondott a mami? Nem szabad. Ezt ne húzd le. Na, az szabad, látod? Az szabad, megnézd csak. Ezt is. Látod? Jaj, de finom. Jaj, de finom, jaj, de finom. Ízlik? Ízlik? Puff, leesett. Na, fölveszed? Fölveszed? Na, ügyeskedjél. Azaz. Ó, megvan. Meg bizony, igen, megvan. Hopp, megint leesett, tessék. Nézd csak, itt ide teszem a másik tollat, látod? Anita, teljesen egyedül állt vagy 5 másodpercig.